Üdvözöllek! Bekes József Róbert vagyok, az IBEG bútor vezetője. Válaszd az IBEG bútort. Hogy miért? Hogy jól járj! Én egy kisvállalkozó vagyok, kizárólag lakossági ügyfelek szolgálatában. Bútoraim jó minőségű anyagból, jó minőségű érzáróval, jó minőségű vasalattal készülnek, szinte a szivárvány összes színéből, egyéni elképzelés alapján, méretre szabva, a helyére beszerelve. Felkeresésed után velem találkozol először, velem tárgyalsz, és én rakom össze a helyszínen a bútorodat. Így a félreértés esélye minimális, a nagy cégekkel ellentétben, akik kénytelenek több kollégával dolgozni. Keresd fel, kérj egy egyéni tervezést, hogy utána úgy szerethessd a bútorodat, ahogy én a szakmámat. Keresd a Facebookon, facebook.com/ibegbútor.